Bozai Ákos vagyok, 17 éves, Szombathelyen tanulok, és tanár szeretnék lenni. Tarottó vagyok, 18 éves, és tanár szeretnék lenni, irodalmat, drámát, valamint angolt szeretnék tanítani. Kisbence László vagyok, 20 éves vagyok, és most leszek az ELTE-n tanárszakon fizika, matematika tanár hallgató. Makai Andrea Kinga vagyok, az ELTE-n másodéves hallgató, és 21 éves vagyok, angol-orosz szakos tanárin. Alapból is egy ötletem, egy tervem, egy ambícióm volt az, hogy pedagógus legyek, vagy a pedagógiai pályára lépjek, mert nagyon szeretek a gyerekekkel foglalkozni, és amikor például táboroztatok, vagy visszamegyek az óvodámba, hasonló tevékenységet végzek, akkor úgy tűnik, hogy értek is hozzá. Az informatikát meg szeretem, egy tök jó hobbinak tartom, és ezt a kettőt összerakva összeáll az informatika tanárság. A jelenlegi helyzetben pedig felerősödött bennem az az érzés, hogy valamit szeretnék tenni a magyar közoktatásért, a jelenlegi magyar helyzetért, és ezt leginkább azzal tudom talán megtenni, hogyha csatlakozom az elszenvedőkhöz, és kicsit leveszem az ő vállukról is a terhet. Nagyon sokáig nem tudtam, hogy mivel szeretnék foglalkozni, míg nem egy pár évvel ezelőtt jöttem rá, hogy az oktatás lenne az, ami talán tényleg érdekelne, és amit úgy tényleg tudnék csinálni. Ugyanis szeretek diákokkal foglalkozni, fiatalabbakkal, és úgy gondolom, hogy a következő generációt nevelni rendkívül fontos munka. És persze hatalmas felelősséggel is jár, de én úgy gondolom, hogy tudnám csinálni, és szeretném. Valamint iskolámban nagyon aktív vagyok a diák életben, és szeretném ezt majd tanárként is folytatni, ezt a szerveződést. Engem egyébként az motivál, hogy tanár legyek, mert számomra nagyon nagy fájdalom volt, hogy például nekem nem voltak fizika tanárjaim, és szeretnék ezt a hiányt bepótolni, és nem szeretném, hogy más is hasonló helyzetben legyek, mint én. Ezért is szeretnék tenni az ügyben, és nagyon érdekel engem a tanítás, és szeretnék ebben a témakörben fejlődni, és fejleszteni bizonyos dolgokat. Ezért is szeretnék ebben részt venni. Főleg a gyerekek miatt, mivel nekem is volt valaki, aki támogatott az 5 év alatt, és most szeretnék én lenni az valaki, aki őket támogatja, mindig szakmát tekintve, ugye a szaktárgyaimat, illetve az így mentális és lelki, és akár testi fejlődésüket is. Nagyon-nagyon dühítő dolognak tartom azt, hogy amikor 2 éve folyamatosan tiltakozunk, kérünk, könyörgünk, követelünk, parancsolunk a kormánynak, akkor a meghallgatásunk és a problémáink megoldása helyett inkább a kiállásaink megbosszulását tartja szem előtt, és ezt tűzi ki magának elsődleges célnak a hatalom. Hát, hogy amikor olvastam a tervezetet, hogy abban még az is benne volt, hogy nem mondhatja ki a pedagógus azt, amit gondol senkinek, amennyiben az ugye sértő a rendszerre nézve, és szerintem elfogadhatatlan, hogy egy mai demokratikus országban ilyen megtörténjen, illetve hogy a tanárokat egy ilyen bosszú törvénnyel akarják a sztrájktól és a véleményük kimondásától elzárni. És hát megmondom őszintén, még a státusztörvény előtt is, bár rossz volt a helyzet, én úgy gondoltam, hogy addig vissza tudnék jönni tanítani. Az iskolámban szerettem volna pedagógusként dolgozni majd pár év múlva, de a státusztörvény óta sajnos úgy gondolom, hogy külföldön szeretnék egyetemen is tovább tanulni pedagógusnak, illetve külföldön is szeretnék majd később elhelyezkedni, ahol nincs annyira korlátozva minden a pályámmal kapcsolatban. Félelem őszintén. Nem tudtam, hogy a tanáraim, amikor még gimnazista voltam, amikor ez elindult és bejelentették, akkor még nem tudtam, hogy mire elvégzem az érettségit, kimaradott a saját gimnáziumomban. Arra a helyre, ahol szívesen visszamennék, ugyanúgy tanítani. Nagyon jó közösség volt, ott szeretnék lenni, és féltem attól, hogy itt fogják hagyni ettől a törvény miatt. Csalódottságot. Úgy éreztem, hogy cserben hagynak, hogy a saját országomban nem tudom azt tanulni, amit igazán szeretnék, hogy a saját országomban, a saját hazámban, mondhatom így, cserben hagynak, és nem csinálhatom azt, amit igazán szeretnék gyerekkorom óta. És vagy máshova kell mennem, vagy úgy kell elvégeznem, hogy ez egy hobbi szint. Tétel, mint olyan alapvetően egy nagyon fenkölt, szép, hivatalos szertartás, egy pálya, egy karrier megkezdése előtt, és alapból is egy nagyon szimpatikus dolog szerintem, ha valaki bármilyen hivatás megkezdése előtt esküt tesz. De ebben a jelenlegi helyzetben mégis úgy érzem, hogy az eskütétel, az eskütételre való kényszerítés
inkább egy bosszúállás, egy hatalmi jelkép, szimbólum, mint sem egy fennkölt beiktatási ceremónia. Hát amikor először hallottam róla, akkor úgy meglepődtem, mert nem gondoltam volna, hogy ilyet be akarnak vezetni, és hát el is szörnyedtem, mivel szerintem, ha ezt bevezetik, úgy fogják bevezetni, hogy ez is egyfajta zsarolási eszköz lesz a tanárok ellen, és félek tőle, hogy kihez kell majd hűséget esküdniük, és hogy mit kell majd megígérniük, hogy nem fognak csinálni. Tartok tőle, hogy ez is igazából egyfajta bosszú, ami majd korlátozza őket véleményük és gondolataik kimondásában, illetve hogy úgy tanítsanak, úgy neveljenek diákokat, ahogyan az tényleg hasznos lenne, és tényleg gondolkozó emberek legyenek a jövőben. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz az eskü lényege, hogy mennyire lehet személyre szabni, vagy hogy pontosan mi fognak benne állítani. Engem érdekel a tanítás, és el szeretném az esküt fogadni olyan szempontból, hogy tanítani szeretnék, és részt szeretnék ebben a rendszerben venni ilyen formában. Nem azt mondom, hogy egyetértek a rendszerrel, csak én szeretnék tanítani és oktatni. Emiatt, hogyha lesz ez az eskü, el fogom fogadni. Igen, el kell fogadnom. Nekem tetszett egyébként az ötlet. Az orvosoknak is ugye van esküjük, és talán egy kicsit komolyabban vennék a szakmát az emberek, hogyha lenne eskü. Egyébként nem mondom ezt, hogy ez egy kifejezetten jó ötlet, de mém szinten egyébként tetszett.